Sok szeretettel köszöntöm a 2023-2024-es tanév ballagásán Varga László főtisztelendő püspök urat, az iskola vezetését, tanárainkat, a szülőket, rokonokat, barátokat, diáktársainkat, és nem utolsó sorban benneteket, kedves ballagók! Az elmúlt percekben az iskola hagyományait követve a két végzős osztály átadta az iskola zászlaját a rangidős 11-eseknek. Szeretném felkérni Varga Bálint igazgató urat, hogy ossza meg gondolatait velünk és a ballagó diákokkal. Főtisztelendő püspökatya, főtisztelendő atyák, kedves diákok, szülők, kollégák, kedves vendégeink! Navigare necesse est, hajózni szükséges, tartja a római közmondás. Az ókor óta a mondásnak és a számos nyelvben létező szónak átvitt értelme is kialakult. Vezetni, megtalálni az irányt bármely utazáskor, tájékozódni jogszabályok között vagy bonyolult rendszerekben, egy weboldalon eligazodni. Kétségkívül ide érthetjük az életben való helyes tájékozódás, eligazodás képességét is, amely végzős diákjaink számára is alapvetően fontos. E képesség kialakítása több forrásból származik. Elsősorban a szülői ház alakítja, de hozzájárulnak a barátok, különböző egyesületek, intézmények, és nem utolsó sorban az iskola. Ági néni, Kati néni, a tanárok, hitoktatók, az iskola egész személyzete támogatta a diákokat ebben. Itt nem csak a tananyag megtanítására gondolok, hanem a többi készség és érték egyfajta szimbolikus tőke átadására is. Nem mindig volt ez könnyű és konfliktusmentes, előfordult, hogy értük kellett haragudni. A 4 vagy akár 12 év alatt a tapasztalatok és élmények, mint az iskola és a társak láthatatlan kis darabjai beléjük ivódtak. Mindenki megépíthette és felszerelhette a hajóját, amivel a továbbiakban az ismeretlen vizekre kifuthat. Biztos vagyok benne, hogy a közelgő hajószemlén a járművek elég erősnek, megfelelő színvonalúnak fognak bizonyulni. Kedves ballagó diákok! Hogy mennyi útravalót szedtetek össze, egy egész rakományt vagy kis úti csomagot, azt hiszem rajtatok múlott. Nincs könnyebb dolgotok, mint a megelőző korok fiataljainak, sőt, az exponenciálisan növekvő emberi tudásanyag és információáradat, a felbukkanó régi új eszmék és ideológiák tengerében kell a felszínen maradnotok. Lehet, hogy közületek sokan olyan munkát fognak végezni 10-15 év múlva, ami ma még nem is létezik. Sok a csábítás, sokan a korlátlan szabadság és korlátlan önmegvalósítás téves ábrándját kergetik. A mindent lehet és pénzért mindent megvehetsz kultúrája körbevesz bennünket. 2 dolgot mindenképpen magatokkal kell vinnetek a tehetségetek mellé, el is fér a tarisznyában. A tanulás és gondolkodás képességét, és azt az értékrendet és rendet, amelyet az iskola képvisel és közvetít. Hisszük, hogy a megoldás már régóta megvan, csak használni kell. Nem mindegy, milyen világot teremtetek magatokban és magatok körül. Végezetül emlékeztetném végzőseinket arra, hogy a jövőben mindig lehetőségük lesz visszatérni a kikötőbe, ahonnan felnőtt életbe kihajóznak, üzemanyagot felvenni, vagy csak egy jobb térképért, útvonaljavaslatért. Várunk benneteket, hiszen beírtátok magatokat az iskola történelmébe, közösségének részei maradtok. Kedves ballagó diákok, Isten veletek! Kedves vendégeink, még 2 fontos közlendőm van, mielőtt ballagás ünnepségünk folytatódik. Hagyományainkhoz híven az osztályozó konferencián határozunk a kiemelkedő teljesítményt nyújtó tanulóink jutalmazásáról. Kitűnő tanulmányi eredményért, versenyeredményekért, hitéleti tevékenységért, közösségi munkáért, sport vagy művészeti tevékenységért,
osztályfőnöki, igazgatói, nevelőtestületi és püspöki dicséreteket ítélünk meg. Nevelőtestületi dicséretben részesül 12. A osztályból Lőrinc Lujza, a 12. B osztályból Preci Jászmin. Igazgatói dicséretben részesülnek a 12. A osztályból Barbé Borbála, Csokonai Réka, Fekete Barnabás, Fitos Eszter, Friedrich Katalin, Gyovai Nóra, Halász Gréta, Hegedűs Brigitta, Horváth Sára, Regenyei Bálint, Stip Kornélia, Tőcik Borbála, Váradi Emma, a 12. B osztályból Borbás Júlia, Sleidli Luca. A püspöki dicséreteket még nem árulom el, ezeket püspök atya fogja átadni egy kicsit később. Végezetül szeretném megköszönni mindazoknak, akik segítették tanulóinkat abban, hogy eljussanak idáig. A családoknak, az osztályfőnököknek, szaktanároknak, az iskola többi dolgozójának, hitoktató atyáknak, püspökatyának és a fenntartó Kaposvári Egyházmegyének. Iskolánk 2 már elballagott diákja, Fekete Hanna és Tőcik Benedeknek meglepetése következik az összes felsorakozott végzős, köztük testvéreik részére. Te rád várnak a szigetek, te rád várnak a szikkadt földek. A háború dúlt a házfalak, és a bolygó minden nemzet. Te rád várnak a szünetek, poros, félrerakott hangszerek. A homok, hogy újraírd a szót, és a jó föld, hogy bevesse. Hozsánna, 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 Hozsánna. Te rád várnak a sebeink,
Uram, nem csodát, nem jelenéseket kérek tőled. A mindennapok küzdelméhez adj erőt nekem. Kérlek, taníts meg a lépésről lépésre felét haladás művészetére, hogy föltaláljam magam a napi forgatagban, hogy idejében és talpra esetten tudjak dönteni, hogy ügyeimben okosan gyümölcsöztessem ismereteimet és tapasztalataimat. Segíts, hogy helyesen tudjam beosztani az időmet. Add, hogy biztosan érezzem, mely ügyem nem tűr halasztást. Segíts, hogy mindig időt találjak a szellemi, lelki feltöltődésre is. Kérlek, segíts, hogy minden esetben a lehető legjobban készülhessek fel az éppen előttem álló feladatra. Add meg, Uram, a kegyelmet, hogy akivel csak találkozom, arra úgy tudjak figyelni, és úgy tudjak neki segíteni, mintha téged hallgatnálak, és neked segítenék. Add, hogy mélyen megértsem, nehézség, kudarc, sikertelenség és zsákutca is lehet sorsom része. Sőt, ezek szükségesek is ahhoz, hogy fejlődjek és megérjek. Kérlek, szükség esetén a kellő pillanatban küldj valakit, aki jó szívvel szemembe meri mondani az igazságot, ha úgy berzenkednék ellene. Tudom, Uram, hogy számtalan nehézséget nem a lázas tevékenység, hanem az idő old meg. Te jól tudod, mi nagyon rászorulok az őszinte barátságra. Add, hogy kiérdemeljem az életnek ezt a legszebb, legértékesebb, leggyöngédebb, hatalmas ajándékát. Kérlek, tarts távol tőlem a szorongást okozó gondolatot, miszerint életem hiába való lenne. Ne azt add, Uram, amit kívánnék, hanem azt, amire szerinted valóban szükségem van. A Kisherceg írójának fohászát Szabó Dánieltől hallottuk. Fogadják nagy szeretettel Majoros Bernadett tanárnő és Gál Keve tanár úr előadásában Kon Zsuzsa Köszönöm című dalát.
szeretném felkérni Varga László főtisztelendő püspök urat, hogy adja át a püspöki elismerő leveleket. Nekem van a legkönnyebb dolgom. Köszönöm a lehetőséget. Mielőtt átadom, pár gondolatot azért mégis megosztanék a ballagó diákokkal, és veletek is. Az első, ne féljetek. Kontinentális erők akarnak hatalmas félelmet kelteni a szívekbe. Ne féljetek. A másik, őrizzétek az örömöt a szívetekben. Ott van mindegyikőtök szívében az öröm. Engedjétek, hogy felszínre jöjjön. Tanuljatok meg szeretni. Iratkozzatok be a szeretet iskolájába, és növekedjetek életetek végéig a szeretetben. És találjátok befogadó közösségre a világban. Köszönöm, hogy vagytok, és megajándékozhatlak benneteket, néhányatokat, egy-egy dicsérettel. Püspöki dicséretben részesítem Csordás István 12. A-osztályos tanulót, a Nagyboldogasszony Római Katolikus Gimnázium Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola diákját a gimnáziumi évei alatt nyújtott kitűnő tanulmányi eredményért és a versenyeken elért eredményért. Püspöki dicséretben részesítem Fitos Kristóf 12. A-osztályos tanulót, a gimnáziumi évei alatt nyújtott kitűnő tanulmányi eredményért és közösségi munkájáért. Püspöki dicséretben részesítem Bartuc János 12. A-osztályos tanulót, a gimnáziumi évei alatt nyújtott kitűnő tanulmányi eredményért, a versenyeken elért eredményért, hitéleti tevékenységért és közösségi munkájáért. Püspöki dicséretben részesítem Bartuc Anna 12. B-osztályos tanulót, a gimnáziumi évei alatt nyújtott kitűnő tanulmányi eredményért, versenyeken elért eredményért és hitéleti tevékenységéért. Püspöki dicséretben részesítem Mink Tamara 12. B-osztályos tanulót, a gimnáziumi évei alatt nyújtott kitűnő tanulmányi eredményért és közösségi munkájáért. Püspöki dicséretben részesítem Ördög Levente 12. B-osztályos tanulót, a gimnáziumi évei alatt nyújtott kitűnő tanulmányi eredményért, közösségi munkájáért és művészeti tevékenységéért.
iskolán kórusát fogják hallani. Elhangzik az Úr vezessen és a Zarándok út című dal. A kórust vezényli Kalocsainé Pintér Mónika. Hangszeren közreműködnek Kulcsár Petra, Nagyné Halla Judit, Gál Keve és Szabó Péter.
A 2 végzős osztály külön-külön szeretne elköszönni az iskolától, tanáraiktól. Elsőként a 12. A képviseletében Fitos Kristófot és Lőrinc Lujzát fogják hallani, majd a 12. B osztályból Bartuc Annát. A gimnáziumi éveket sosem fogod elfelejteni. Ismerős mondat? Mind sokszor hallottuk, de sosem értettük. Eddig a pillanatig. Pedig milyen igaz? Na persze, nem a megtanult logaritmusokat, ionos kötéseket és hexametereket nem fogjuk elfelejteni, hanem azokat a 10 perceket, amelyek az órák között egy kis vidámságot hoztak a nehéz napokba. Legalábbis, mikor nem éppen a házit másoltuk. Vagy az órákon a közös nevetgéléseket, a helytelen válaszokon, azt, hogy hogyan súgtunk egymásnak telefonon, és játszottunk videójátékokat az online órák alatt. A közös teázásokat és levesevéseket hittanórán, a közös kirándulásokat Erdélybe és Lengyelországba, ahol amellett, hogy meglátogattunk minden nevezetes épületet, minden este együtt mulathattunk, akár csak hétvégénként a mozivilágban. Természetesen valami hasonlóra számítottunk, amikor 4 évvel ezelőtt ide jelentkeztünk, de a magyaróla elejé 10 percben, amikor a felelés lehetőségétől rettegtünk, nem gondoltunk arra, hogy itt fogunk állni. Mit vártunk mégis 4 évvel ezelőtt? Számítottunk arra, hogy amikor közösségnevelés cím alatt kirándulunk, lesz lehetőségünk sunyiban kocintani egy baráttal, de azt nem gondoltuk, hogy olyan baráti, szerelmi kapcsolatokat alakítunk majd ki, melyek a gimnáziummal együtt nem érnek véget. Feltételeztünk kiemelkedő tudás elsajátítási lehetőségeket, merre az alkalmunk megvolt, de kérem, feltételezni is kár, hogy még mindig tudjuk, mi ez a kovalens kötés. Viszont ha azt kérdezik tőlünk, hogy mi az, amit megtanultunk a foci óra alatt, biztosítani tudom önöket, hogy ugyanaz lesz a válasz. Táblázat készítése táblázatba, bármilyen nehézség nélkül. Emellett, ha valaki kihívásokkal akar szembesülni, Ági néni mindig készséggel állt rendelkezésre, és adott föl 3 tételt másnapra. Matek órákon megtanultuk, mennyire fájdalmas tud lenni a hintázás a kéznek, hiszen lekörmölni 50-szer, hogy én, Fitos Kristóf, ezennel ünnepélyesen fogadom, hogy többet nem hintázok matematika órán, és ezzel nem zavarom meg az óra rendjét, sose volt kellemes érzés. Viszont kétségtelenül ez volt számunkra az otthoni közeg mellett az a hely, ahol, habár néha akaratunk ellenére is, de emberré faragtak minket. Ezek a falak, a mi osztálytermünk jelentették a második otthonunkat, még akkor is, amikor egyáltalán nem akartunk belépni oda. Itt kezeltek minket először felnőttként, és itt éreztük a legjobban azt, hogy megvan a következménye annak is, ha tanultunk, és sajnos annak is, ha nem. Itt tanítottak meg beosztani időnket, főleg akkor, ha 10 tételt kellett másnapra tudni, és itt tanítottak meg tanáraink arra, hogy felelősséget kell vállalni a tetteinkért, amikor nem tudták eldönteni, hogy ki másolt kiről. Ezek az emlékek mellett büszkén fogjuk mesélni majd a gyerekeinknek és unokáinknak, mennyi fejfájást okoztunk tánctanárunknak, és hogy milyen arcot vágott Ági néni, amikor megtalálta Lengyelországban az ágy alá rejtett baltát. Elmeséljük majd, hogy hogyan táncoltattuk meg Ági nénit Erdélyben, és az online oktatás alatt is mindenki Gábor atya óráján ebédelt. Egy reményünk van, ami még nem vált valóra az iskola falai között. Ez pedig egy 5-ös érettségi bizonyítvány. A tanáraink, szüleink segítségével, saját kitartásunkkal és munkánkkal hiszem, hogy ezt a nagy megmérettetést is sikeresen fogjuk teljesíteni. Azzal a közhelyen szeretnék elköszönni, amit már mindnyájan hallottak szülőktől, nagyszülőktől, miszerint a gimnáziumi éveitek lesznek a legszebbek. Ezt egyelőre nem tudom 100%-ig megcáfolni, de abban reménykedek, hogy az előttünk lévő élet minden szakaszában tudunk majd legalább annyi örömet lelni, és annyi kihívással szembesülni, mint az iskolapadban tettük.
Mindez nem lehetett volna lehetséges, hogyha a szüleink és hozzátartozóink nem állnak végig mögöttünk. Talán most még nem is tudatosult bennünk az a tény, hogy a gimnáziumi éveinkkel együtt részben tőlük is búcsút kell vennünk. Hiszen legtöbben más városba megyünk tovább tanulni. Persze hétvégénként hazajárunk, és ha valami problémánk lesz, őket fogjuk hívni, hisz tudjuk, hogy rájuk mindig számíthatunk. De majd szeptemberben jön a felismerés. Milyen is az, amikor egy nehéz iskolai nap után anya nem készít nekünk vacsorát, amikor reggel apa nem kelt minket azzal 7:30-kor, hogy na mi van, neked ma nincs suli, majd viszel minket autóval, hogy ne késsünk el a dolgozatról. Vagy hogy a nagyszülők nem kérdezik meg, hol tartunk fizikából, és mikor éppen az irodalomtételeket tanuljuk, akkor az anyukánk nem villog azzal, hogy ő még fejből tudja Ady Endre és József Attila verseit. Az iskolánkban szüleink helyett osztályfőnökünk, Ági néni volt ott nekünk, aki amellett, hogy megtanította az összes évszámot, megtanította, hogy hogyan gondolkozzunk és vonjunk le következtetéseket. Tanórái során és azokon kívül pedig megmutatott egy látásmódot, amellyel szemlélhetjük a minket körülvevő világot. Továbbá mindig kiállt értünk. És végül egymás nélkül sem sikerülhetett volna túlélni ezt a 4 évet, mert mindig volt, aki az óra előtt 2 perccel odaadta a beadandót, mindig ott voltunk egymásnak, ha valakinek valami problémája akadt az életben, na meg persze, ha feleléskor nem tudott valamit, mindig tudtuk, hogy hogyan tegyük színesebbé egymás szürke hétköznapjait, így gyorsan repültek el a hetek, a hónapok és az évek. Most pedig itt állunk, és búcsúzunk egymástól. Ezekkel az emlékekkel, tapasztalatokkal, kapcsolatokkal és élményekkel indulunk el az úton, mely a nagybetűs életbe visz minket. Ahol majd egyszer ezeket a saját gyerekeinknek fogjuk mesélni, és majd mondjuk nekik, hogy a gimnáziumi éveket sosem fogod elfelejteni. Főtisztelendő püspök atya, tisztelt igazgató úr, kedves tanáraink, szeretett vendégek és kedves diáktársaim! Ma egy különleges pillanatot ünneplünk együtt, amikor átlépünk az iskolai élet egyik fontos mérföldkövén, és elindulunk az életünk következő szakaszába. Előttünk hatalmas lehetőségek és kalandok állnak. Ahogy búcsúzunk az iskolapadoktól, hogy búcsút veszünk a megszokott és biztonságos környezettől is, hogy elinduljunk a felnőtté válás és az önállóság útján. Ez az út tele lesz kihívásokkal és nehézségekkel, de bízom benne, hogy mindnyájunkban megvan az erő és az elszántság, hogy ezeket legyőzzük. Ebben a pillanatban köszönetet mondunk mindazoknak, akik segítettek minket ebben az időszakban, és felidézzük együtt azokat az emlékeket, amelyeket közösen éltünk meg. Nem feledkezhetünk meg azokról sem, akik a tanulmányaink során legnagyobb hatással voltak ránk, tanárainkról, oktatóinkról. Ők nem csak tudást adtak át nekünk, hanem inspiráltak minket, formálták a gondolkodásunkat, és segítettek kibontakozni. Az emlékük és tanításuk mindig velünk maradnak. Osztályunk sokszor az elvárásoktól eltérően viselkedett, erről Matus tanárnő is tudna mesélni, de minden helyzetet humorral kezeltünk, és próbáltuk nem túl komolyan venni az iskolai éveket. A karantén időszaka osztályunk átlagához is hozzájárult, ennyi összefogást az osztálycsoportban még sose láttunk. Az ébresztő óra helyett sokszor a classroom hívás keltett, a 9-es évünk így aztán gyorsan eltelt. Első éveinkben biológia és kémia órán kialudtuk fáradalmainkat, fizika órán pedig megismertük azt, milyen az, amikor rezeg a léc a lábaink alatt. Szintén ezt éreztük minden hónap végén, amikor az angol pontrendszer esedékessé vált. Német óráinkon több pletyka szállt a levegőben, mint a derdidász betűi, de ennek ellenére tudásunkat bővíteni tudtuk itt is. Megtanultuk például, hogy a reparíre múlt ideje nem gereparírt. Testnevelés órán többet voltunk a padon, mint a pályán, de elég edzést nyújtott a lépcsőn való fel leingázás. Matek óra előtt gyors talpalók mentek,
de a dolgozatok így sem mindig sikerültek. A magyar órák sem mentek zökkenőmentesen, sokszor inkább ösztefónöki óra lett belőle, így tanultuk meg Kati néni kedvenc mottóját, ne beszélj, mert úgy maradsz, hiszen sokszor jobban élveztük az egymással való társalgást, mint az irodalomtanulást. Utolsó éveinkben a történelmet többet éltük, mint a jelent, biztosan nem felejtjük el az okokozati összefüggéseket sem. Hittanóráinkon filozófiát is tanultunk, az életre tanítottak, nem de bár. Az itt eltöltött évek során rengeteget tanultunk nem csak az iskolai tantárgyakból, hanem egymástól is. Szeretném megköszönni minden tanárnak és az iskola minden dolgozójának az odaadó munkáját, amivel segítettek minket az évek során. Az ő támogatásunk nélkül nem lennénk ott, ahol most vagyunk. Drága szüleink, köszönjük, hogy szüntelenül támogattatok minket. A szeretet és a segítség, amit tőletek kaptunk, megfizethetetlen értékű volt, és mindig hálásak leszünk érte. Talán még fontosabb, hogy barátságokat és közösséget találtunk, akikkel megoszthattuk örömünket és szomorúságunkat. Köszönöm, hogy része lehettem ennek a közösségnek, és sok sikert és kitartást kívánunk mindnyájunknak a jövőben. A szózat meghallgatását követően biztosítunk egy rövid időt arra, hogy fényképeket készíthessenek a végzős diákokról. Ez alatt halk orgonazene szól majd. Ezt követően a ballagó osztályok kivonulására kerül sor. Orgonán játszik Szili Zoltán. Köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelték iskolánkat.